Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek, és ebben a videóban megnézzük, hogy egy túlárazott késesaprítót vásároltunk-e a Ninja Creamy gépbe, úgymond bújtatva, vagy ez tényleg egy komoly fagyigép. Elég sokan vitatkoznak erről az interneten, és úgy gondoltam, hogy megmutatom nektek, hogyha már vásároltunk egy ilyet, hogy mit is tud. Igazából nem egy olcsó kategóriás gép, viszont nagyon sokat ígér, tényleg csavart fagylalatot lehet vele készíteni, szorbetett, van egy csomó extra funkciója. Mi most tényleg egy teljesen első kicsomagolós megnézés videót fogunk csinálni, illetve kipróbálunk egy darab fagylalatot, hogy mit is tud igazából, hogy mit tud produkálni ez a gép, és el tudjuk dönteni ezzel, hogy most ez tényleg csak egy sima, egyszerű késesaprító, vagy egy egész jó kiegészítő a konyhában az olyanoknak, akik szeretik a fagylalatokat. Na hát akkor első körben nézzük meg a dobozt kívülről. Ugye itt mutatja is, hogy van egy ilyen lefagyasztható tégelyrész, ugye ebben van az ominózus késesaprító, illetve van egy ilyen csavart vagy kinyomó lehetőség rajta, és ugye van egy fő karja, amivel ezt el lehet indítani. Ha megnézitek, ugye itt van egy pár példa, hogy mit lehet vele elkészíteni, és igazából ennyi. Most kibontom a dobozt, és akkor megnézzük, hogy mi van benne. Jó, és igazából ennyi. Jár hozzá egy pár ilyen kis receptes könyv, meg ilyen prospektus, jár hozzá egy ilyen csepegtetőtálca. Ez a tetején a lezáró, amivel a csavart fagy is kiadagolóvá át tudjuk elvileg alakítani, de majd megnézem a leírását, illetve ugye ez maga a lefagyasztható tégely. Nézzük meg, hogy mit is tud. Hát igazából kívülről elég jól néz ki, a konyhához passzoló színben igyekeztem választani, de több színben elérhető. Tele van matricával, figyelmeztetésekkel, ugye ez egy német piacra szánt termék, azért is van német felirat rajta mindenhol, de ez nem veszel az értékéből. Magyarországon is meg tudjátok vásárolni, hogyha szeretnétek. Jó, és körülbelül így néz ki. Na hát ugye itt, ahogy mondtam is, ugye van receptes könyv, be egész sok megoldás van kirészletezve. Amúgy a TikTok meg a YouTube is tele van egyébként tök jó ilyen short videókkal bemutatnak recepteket. Ami még érdekes, hogy én egy magyar webáruházból vásároltam, viszont magyar nyelvű használatú nincs az eszközhöz. Egy elég nagy cégtől vettem, ezért is meglepő. Ha megnézitek, akkor ez a kis papír, ez tartalmaz mindent, hogy hogyan kell összerakni, hogyan kell használni, de ezt meg fogjuk majd nézni. Illetve leírja részletesen, hogy pontosan ugye az elején itt látható beprogramozható gombok, azok mit akarnak, itt részletesen leírja, hogy melyikkel mit lehet csinálni. Na hát igazából BIOS segítőm elkészítette ezt a receptet, most annyi a történet, hogy van egy ilyen összefőzött masszáallag, ez most kicsit még meleg, azt nem mondom, hogy tűzforró, de meleg. Itt van elmosva maga a lefagyasztó tégely, ugye meg kell nézni, hogy ez itt zárt állapotban legyen, ez az alja, ez ugye így van zárt állapotban, illetve rá kell tekerni ezt a kinyomó kupakot, és ezt is zárt állapotba kell rakni. Ha megnézitek, akkor így nem tud már kifolyni belőle semmi. Következő lépés, van ugye ez a tetejére ez a kupak, de előtte beleöntöm ezt a krémes motyót. A recept az úgy adja meg, hogy körülbelül maximumig is lesz, ugye van egy maximum jelölés, a recept alapvetően úgy adja meg. A leírás szerint ugyebár 24 órára kell lefagyasztani, ti ugye ezt nem fogjátok
végigvárni. Lesz itt egy gyors vágás, és akkor utána kipróbáljuk majd, viszont lesz még egy recept, amit le fogunk tesztelni. Ugye ez egy krémesebb, egy kifejezetten hát úgymond kalóriagazdagabb recept. Annyi info, hogy cukor vagy méz helyett elitrit került bele, hogy egy kicsit azért csökkenjen a kalóriatartalma. A másik recept az pedig egy joghurtos megoldás lesz. Ugye a receptkönyvben nagyon sok lehetőség van, ami részletesen el is magyarázza, hogy hogyan is kell, mint is kell készíteni. Ugye megkeresem azt a joghurtosat, amit már kinéztem, ez a klasszikus joghurt, ugye ebbe görög joghurt kell, amihez laktózmentes joghurtot fogunk használni, csak azért, hogy a délutáni vécére járásom az rendben legyen. És igazából nem kell hozzá semmi különösebb dolog, az elképzelésem az, hogy saját házi lekvárral fogom majd enni, és úgymond egy gyümölcsös joghurtos fagylallat lesz belőle. Igazából a hozzávalókat csak összekeverem, és ugyanúgy be fogom tölteni a másik tartályba. Ugye 2 ilyen tartályt ad hozzá a Ninja, szerintem ez nagyon kevés egyébként, én már rendeltem is hozzá még extra 10 darabot, elérhető egyébként egész sok helyen, a másodpiacról egész jó áron, ugye ezek után gyártottak, de nagyon dicsérik őket, hát majd meglátjuk. Na, a tégét elolett, és 534 g fagylaltot fogunk kapni ebből a cuccból, reméljük. Ugye a receptet azért eléggé lazára vettem, azt tudni kell, hogy kihagytam a cukrot vagy a mézt, helyette elitritet használtam, és ilyen folyékony édesítőszert kóstolgattam. Én raktam bele extra egy csipet sót, illetve tejszínből nem volt annyi, amennyi kell, hanem csak ebből 35 g-on volt, ugye 50-et ír, de megnézzük, hogy ilyen user error mellett is képes lesz-e kihozni valamit ebből a történetből ez a gép. Ez az éles teszt. Na, eltelt a 24 óra, másnap délelőtt van, kővé fagytak a történetek, és kivesszük, meg kell nyomni ezt a reteszelő gombot, kivesszük, meg kell nézni, hogy tökéletesen zárt állapotban legyen, illetve hogy itt is zárt állapotban legyen, le kell venni a kupakot, berakjuk a dobozt a megfelelő helyére. Van itt egy kis csík, egy jelölés, itt van, ide illesztjük, és elhúzzuk kattanásig, ezt követően behelyezzük, elhúzzuk kattanásig. Ugye már csatlakoztattam a hálózatra, bekapcsolom, elvileg nekünk csavart fagylatra lesz szükség, mert azt szeretnénk kipróbálni, és mondjuk ebbe van a joghurtos történet, így a joghurtot mondjuk meg. Na, letelt az 5 perc, ahogy néztétek, ilyen 85 és 90 decibel között mutat ez az androidos applikáció. Most elvileg meg kell nyomni a lakatgombot, és így ki lehet venni a kész történetet. Itt, ha megnyomjuk ezt a reteszelő gombot, akkor ismét le lehet venni, és így néz ki belülről. Mindjárt egy kanállal belenyúlok. Igazából 5 perc alatt ilyen, a jégtömbből ilyen krémesebb állagú. Meg is kóstolom, valamit csinál, finom joghurtos íze van, és mi azt találtuk ki, hogy van itthon házi málnalekvárunk, és abból öntünk egy keveset a közepébe. Ez igazából nem is egy lekvár, hanem inkább ilyen házi krém jellegű megoldás.
és ezzel próbáljuk meg egy kicsit megbolondítani. Aztán lehet, hogy nem fog működni, kipróbáljuk. Rá kell rakni, ugye most ki szeretnénk nyomni csavart fagylatra, ezért rá kell helyezni ezt a kiegészítőt, azt még így le van zárva, elvileg ennyi, aztán ki kell nyitni ezt a kiadagoló részt, illetve ugye itt is zárt állapot van, ezt is openre kell állítani, csak egy módon lehet behelyezni a kéket a kékre, berakjuk, elfordítjuk, és most az következik, hogy nem kell nyomnunk semmit, be van kapcsolva a gép, és ezt a kart el kell húznunk, és akkor elkezdi kifele adagolni nekünk. Kihúzom a tálcát, ez már nem olyan hangos, mint maga a... Jó, történt egy kis kudarc, ilyen is van, ezt mégse kell visszacsavarni, csak ezt kell open állapotba tenni, ezt nem jól csináltam. Bájos segítő mindjárt nekem egy másik töltsért, és akkor újra próbálkozunk. Nem történt semmi, csak lelökte azt a kupakot. Ugye mi még ilyen első tesztelő emberkék vagyunk, így hibázhatunk is. Mindjárt megmutatom az állagot. Egy ilyen történetet kapunk. Ez zseni. Na jó, hát ez nagyon finom. Nem is tudtam elrontani a receptet. Tökéletes joghurtos fagylalt élmény, viszont én ezt a lekvár vagy bármi hozzáadagolását, én ezt lehet, hogy előrébb hoznám, szóval akkor raknám már bele akár a tetejére, mielőtt összedarálja, vagy mikor beleöntöm, akkor nem csak a közepébe raknám, hanem egy kicsit megkeverném, mert így azt láttam, hogy az elején így a közepét kinyomta, ott kitolta a lekváros részt, az alul van, de maga ez a joghurtos történet, ez nagyon-nagyon finom. Ha már nem szeretnénk fogyasztani, akkor rámegyünk erre a retract gombra, és akkor visszaszívja magát az előre nyomott kart. Miután visszaszívta, lezárt állapotba tesszük, megnyomjuk ezt a gombot, és így már eltávolíthatóvá válik, és mehet vissza a fagyasztóba a fagylalt, és legközelebb ismét át kell keverni, és akkor újra ehető és használható. De most a videó kedvéért kicsit megpróbáljuk a másik fajtát is. Ugye ez a főzött zselátó. Itt is ugyanazt csináljuk. Le van zárva, ez is zárt állapotból behelyezem. Most ezt nem fogom elmosogatni, csak ez miatt. Lesz egy nagyon pici joghurtos beütése, de szerintem ezzel senkinek semmi problémája nincs. Behelyezem. Elfordítom, és ismét csavart fagylaltot szeretnék előállítani. Itt meg is jelentek, hogy miből lehet, és ez a soft zselátót fogjuk most választani. Jó, eltelt ugyebár a 2 perc, ahogy láthattátok, ezt a zselátót, ezt a főzött krémet, ezt hamarabb elkészíti, mint a fagyott joghurtot. Valószínűleg a gyümölcsöt és ezeket is ilyen 5 perc környékén készíti el. Ugye most nem próbáltuk meg, de ugye lehet fagylalt adagolós, ugye kanalas minőségre is megcsinálni. Ebben az esetben nem annyira light lesz, mint a csavart fagyihoz igényel, tehát valószínűleg nem is keveri ilyen sokáig. Most megnézzük, a főzött krém az körülbelül ezt az állagot kapta. Szerintem ez is gyönyörű, megkóstolom. Ízre is zseni, nagyon jó, nagyon jó. És most ismét ugyanaz történik, ráhelyezzük ezt a kupakot. Hozok egy papírtőlőt, mert közben egy kicsit a kupakból, ahogy kiolvad ide mellé, mert nem akarom, hogy ott a gépnél befolyjon. Jó. Ugye akkor ez bezárt állapotban kell, hogy legyen, és ennek kell majd nyitott állapotban lennie. Kicsit letörölgetem. Jó. Így. Hozok egy töltsért, kinyitom, és ismét meghúzom a kart.
Jó, hát nem vagyok egy vérprofi fagyi kiadagoló, nem ez a szakmám, de láthatjátok, hogy nem szép, de legalább csúnya. Jó, megkóstoljuk, ennek is hát az állaga az látszik, hogy tökéletes. Hát igen, az profi. Szóval, konklúzió, ez tényleg tudja, ami rá van írva. Amit megnézitek, ugye mutatja is, hogy még meddig van a tartály. Szerintem fantasztikus az íze, tényleg minőségre is nagyon jó, de ez ugye a lágy megoldás. Ugye, hogyha rendesen jégkrémet szeretnénk, ugye ilyen keményebb állagot, akkor azt is el tudjuk érni, de ez tökéletesen krémes. A receptes könyvet átnéztem, viszont a tetején lévő QR kódot leolvasva, még a Ninjának az oldalán rengeteg extra recept elérhető, PDF formátumban, angol-német nyelven van csak, de igazából az alapanyagokat kell csak lefordítani, szóval, hogyha nem is beszél a nyelvet, akkor tök könnyen elérhető. Kb. Mindent automatán csinál. Kinek írja meg ez a gép? Hát igazából olyanok, mint mi, akik itthoni alapanyagokból szeretnének fagylatot előállítani, akár gyümölcsökből szorbeteket, vagy joghurtos megoldást szeretnének, vagy főzött fagylatot, azoknak mindenképpen. Az ára az elég húzós, mi egy kicsit akcióba fogtuk ki, de ezt mindenki el tudja dönteni magának, hogy akar egy ilyen hóbortra ennyit költeni, és ahogy láthatjátok, egy egész szép végeredményt lehet kapni, akár töltsőt is lehet sütni, mi ezt a metróba vettük, de meg lehet sütni ezt, és erre is vannak megoldások. Írjátok meg kommentben, hogy mi a véleményetek erről a gépről, nekünk tetszett, nekünk bevált, és tekintsétek meg a többi videómat is, következő videóban találkozunk, sziasztok!